A farkas, a róka, a nyúl meg a varjú, esti mese. A hosszú háti hegyeken innen, a buzogányi hegyeken túl, volt egy öreg öregasszony, annak volt egy kakasa meg egy tyúkja. Kimentek a szemidombra kapargatni, a kakas talált egy garast, azt mondja a tyúknak, gyerünk el a kocsmába, egy messzei bort inni. Nem bánom, gyerünk, mondta a tyúk. Amint mennek, mendegélnek, előtalálnak egy nyulat. Azt mondja a nyúl, hová mentek, kakaskoma, csukkoma Azt mondja a csúkkoma, a kakaskoma talált egy garast, elmegyünk a kocsmába egy messzei bort meginni. Azt mondja a nyúl, én is elmegyek. Gyere, gyere, majd többen leszünk. Amint mennek, mendegélnek, előtalálnak egy rókát. Azt mondja a róka, hová mentek, kakaskoma, csukkoma, nyúlkoma. Azt mondja a nyúlkoma, a kakaskoma talált egy garast, elmegyünk a kocsmába egy messzei bort meginni. Én is elmennék. Mondja a róka koma. Gyere, gyere, majd többen leszünk. Amint mennek, mendegélnek, előtalálnak egy farkast. Azt mondja a farkas, hová mentek, kakaskoma, csukkoma, nyúlkoma, rókakoma. Azt mondja a róka koma, a kakas koma talált egy garast, elmegyünk a kocsmába egy messzei bort meginni. Én is elmék. Gyere, gyere, majd többen leszünk. Amint mennek, mendegélnek, előtalálnak egy nagy sáncot, megállnak ott a szélin. Azt mondja a kakaskoma no, most az jön velem bort inni, aki ezt a sáncot átugorja. A kakas átszálta, a tyúk átszálta, a nyúl meg a róka is átugrotta, a farkas is át akarta ugrani, aztán beleesett. Ott sírt a farkas, hogy nem tud abból a mély sáncból kimenni, hogy éhen kell neki megdögleni. Amint sírt rit, éppen arra mentek a madárkák magot szedegetni, megkérdezték, miért sír. Harmadnapja, hogy beleestem a sáncba, nem bírok kimenni, mondta a farkas, és könyörgött nekik, hogy hordjanak gizöcskét gazocskát, amin ki bír menni. Van négy csonka fám, költhettek rajta. Hortak is a madárkák annyi azt, hogy a farkas kibírt rajta menni. Örült is a farkas, hogy nem kellett neki elvesznie, de a kis madarak is örültek, hogy lesz nekik minkölteni. Rá is fészkeltek, költöttek is rajta, szépek is voltak már a kicsinyek, örült is nekik az anyjuk. Hát egyszer megy ám a farkas, felkiált a fára, kismadár, adjál le egy fiadat, mert kivágom a fát, felszántom az alját. Cselőre két lábom, hajszára két fülem, jól tartsa az ekét, farkam. Az egyik madár akkor levetette neki egy kis kisfiát a farkas megette, jól lakott, akkor lement a hűvös alá lefeküdni. Mikor kialudta magát, akkor megint felkelt, elment a csonkafa alá. Mikor meglátta a kismadár, megijedt, elkezdett sírni, hogy már megint itt a farkas. A farkas pedig, ahogy odaért, megállt a csonkafa alatt, felnézett a fára, azt kiáltotta fel a kismadárnak, kismadár, adj le nekem egy fiadat, mert kivágom a fát, felszántom az alját. Cselőre két lábom, hajszára két fülem, jól tarts az ekét, farkam. Akkor megijedt a kismadár, hogy már csak ugyan kivágja a fát, és levetette megint egy kisfiát. A farkas megette, jól lakott, megint elment a hűvös fa alá, pihenni. Sírt ritt a kismadár, hogy ez a csúnya farkas már elvitte két fiát, mi lesz belőle, ha mind eltalálja vinni. A farkas kialudta magát, megint felkelt, megint elment a csonkafa alá. Mikor meglátta a kismadár, megijedt, elkezdett sírni Rini, hogy már megint itt a farkas. Az pedig nagy büszkén felkiáltotta fára, kismadár, adj le nekem egy fiadat, mert kivágom a fát, felszántom az alját. Cselőre két lábom, hajszára két fülem, jól tarts az ekét, farkam. Akkor megijedt a kismadár, hogy már csak ugyan kivágja a fát, és levetette egy kisfiát. A farkas megette, jól lakott, megint elment a hűvös fa alá, lefeküdni. Sírt ritt a kismadár, hogy az a huncut farkas mind elhordja a kisfiát. Arra szállt egy varjú, kérdezi tőle, miért sírsz, te kismadár? Hogy ne sírnék, mikor az a huncut farkas elvitt három fiamat, már csak egy maradt. De a varjú jó tanácsot adott a kismadárnak, ha még egyszer eljön a farkas, és azt mondja, adjál egy fiadat, mert kivágja a fát, felszántja az alját, akkor csak mond neki, vágd ki a fát, ha van fejszéd, szántsd fel az alját, ha van ekéd. Megörült ennek a kismadár. A varjú elszállt, a farkas megint visszajött, megint mondta a kismadárnak, kismadár. Adjál egy fiadat. Kivágom a fát, felsántom az alját. De a kismadár csak visszakiáltott: Vágd ki a fát, ha van fejszéd, szántsd fel az alját, ha van ekéd. Azt mondja a farkas, ördög bújjon az anyát fejkötőjébe. Tudom már, kitanított meg erre, hanem majd megtanítom én őt. Elment a farkas, beült egy rakás kukorica szembe, aztán kiment az országút közepére, és ott szétterpeszkedett. Arra ment a varjú magvat szedegetni, meglátta a kukorica szemeket a farkason, odament, vagdalózott a csőrével, hát egyszer csak bekapta a farkas a varjú fejét. Könyörgött a varjú, erezd ki, farkaskoma, a fejem, megtanítalak szállni. Nem! ördög bújjon az anyát fejkötőjébe, megcsalsz. Erezd ki, farkaskoma, a fejem, megtanítalak szállni. Kieresztette a farkas, a varjú pedig elszállt akkor a farkas beleült egy rakás köleszembe, elment megint az országút közepére, megint szétterpeszkedett. A varjú megint arra ment magvat szedegetni, meglátta a sok kölest, oda ment szedegetni. Megint bekapta a farkas a varjú fejét, a varjú megint könyörgött, ereszt ki, farkas koma, a fejem, megtanítlak szállni. Nem. Ördög bújjon az anyád fejkötőjébe. Mondta a farkas, megcsalsz, mint az előbb. Erezd ki, farkaskoma, a fejem, megtanítlak szállni. A farkas megint kieresztette, megint elszállt a varjú. Akkor a farkas odament egy rakás tiszta búza szembe, elment az országút közepére, megint szétterpeszkedett, a varjú meg arra ment, meglátta a sok búza szemet, odament szedegetni. A farkas megint bekapta a varjú fejét könyörgött neki újra a varjú, erezd ki, farkaskoma, a fejem, megtanítlak szállni. Nem. Ördög bújjon az anyát fejkötőjébe. Megcsalsz, mint az előbb. Nem csallak meg. Erezd ki, farkas a fejem, megtanítlak szállni. Na hát, tanítsál meg. Mondta a farkas, és kieresztette. A varjú felkapta a farkast, vitte felfelé. Mikor már felvitte a magasba kérdezte a farkast, látod-e még farkaskoma a földet? Azt mondja a farkas, látom. Mekkora? Akkora, mint a világ. Akkor a varjú még feljebb vitte, kérdezte megint, látod-e még farkaskoma a földet? Azt mondja a farkas, látom. Mekkora? Mint egy félvilág akkor még feljebb vitte, és megint kérdezte, látod-e még farkaskoma a földet? Látom. Mekkora? Mint egy ország? Még hétszerte feljebb vitte, és kérdezte megint, látod-e még farkaskoma a földet? Látom. Mekkora? Mint egy alma. Akkor még feljebb vitte a varjú, és megint kérdezte, látod-e még farkaskoma a földet? Látom. Mekkora? Akkora, mint egy tő. Még feljebb vitte, kérdezte megint, látod-e még farkaskoma a földet? Nem látom már. Akkor a varjú eleresztette, a farkas pedig zuhant lefelé. Len észrevett egy füstös tőkét, annak azt kiabálta, szaladj, barát, mert agyonütlek. Szaladj, barát, mert agyonütlek. De a tőke nem mozdult, minden porcikája ízzéporrá tört. A varjú pedig odament, és megkérdezte a farkast, megtanultál szállni. Megám! Ördög bújjon az anyát fejkötőjébe, minden porcikámat összetörtem a füstöstőkében. tőkében. A varjú pedig jót nevetett, hogy becsapta a farkast. Eddig van, aki nem hiszi, járjon utána.